Hello mindenkinek, Reject vagyok, és most folytassuk a részen végigjátszását, ami azt jelenti, beszéljünk ezzel a Ricardoval. Ricardo Martinez? Jó, ha tudjátok, hogy ki ez a Ricardo Martinez, azt írjátok már le. Csak mert egyébként egy animébe volt szereplő, nem mondom meg az anime nevét, mert valószínűleg azt is fogom ajánlani. Jó. Ja. Expecting any? No. Must be fun being a guard. Nagyon. Not really. Hát nem valamiből beszédi ez az ember. What exactly do you guard in a swamp? Flies. The smell. The dawn. Ki itt a vezető? Who's in charge here? The dawn. Who? The dawn. Right. Tényleg nagyon bőbeszédű. Where is the dawn? In the temple. Is he religious? Yeah. So what does he do in there? Avoids being out here. Hold on. Ez jó volt. You don't talk much. What do I want to talk for? I don't know you. Igaz. What is there around here that people need guarding from? You must have seen them. Seen what? Those things. Things? Jó van. Things from the ruins. Ja. There are ruins everywhere. The ones that come up from the ground. The ground is warped or something. Jó van. That's where these things are. Yeah. They're all over that excavation site in the middle of the swamp. Aha. And? They make me nervous. Jó van. They're disgusting. Jó van. Jó van, de jó. You ever have any problems with the locals? Locals? They give you any trouble, you just smack them around. Or you could try talking to them. Getting anything out of you is like pulling teeth. That's why I make such a good guard. Lehet, hogy igaza van. Alright, let's try this question. Tell me more about these things. The ones in the excavation site. They're disgusting. Big insect things. I wish someone would get rid of them. I can. Jó van. I'd need paying. Say 30 gold coins. 30? Yeah. It's worth that to get rid of those things. They're disgusting. Keep my gold warm. I'll be back for it. You must have picked up some skills to... I know how to fight. And I can handle a crossbow. Jó. Can you train me? To fire a crossbow? Alright. But it will cost you. Mi? Ja, tényleg, minden egyes képzéshez arany is kell, nem csak tanulópont. Egyébként gőzöm sincs, hogy pontosan mit is akarok itt csinálni. Domingo... Gondolom nem vagy semmi neves dolog. Ja, Bérenc. Erre van egy csávó... Mi is az ő neve? Nem, azt hiszem nem Brian. Valami más. Na mindegy, most nem fogom megmondani a nevét. A lényeg, hogy neki is ugyanaz a óhaja van, mint az előbb Ricardónak, hogy pusztítsuk ezeket az undorító rovarokat, név szerint a sírmolyokat. És akkor kapunk tőle 30 aranyat, vagy Brannon, majdnem! What are you doing up here? Hiding. Doesn't anyone do anything in this camp? Look, don't get me wrong, I'm a worker. Man of the earth, me. There's nothing fancy about moving soil round, but work is what I do best. Aha, tök jó. Mesélj a munkádról. Tell me about your work. About digging? Well, like I say, it may be dirty work, but someone's got to do it. You fancy trying? Just look for a sandy spot in one of the excavation sites, then you stick your shovel in the ground, and dig. Who knows, you might even find something. Egyébként itt azt hiszem 2 ládát lehet találni. So, what are you hiding from? Work. Right. Don't get me wrong, I'd like to be working, only I can't. You see all these huge insects turn up at the neki is ugyanúgy a rovarok a bajai. I'm not going back to work while they're still there. I like my job, but I'm not going to die for it. Which fighters are responsible for protecting the excavation site? Just Ricardo. But I've not seen Pont him neki there. kéne megvédeni a területet. Don't think he cares much about us workers. He'll care if the work doesn't get done, and he ends up doing it. Ja. I'll take care of those insects. You? Why not let the fighters do it? Mert ők soha nem csinálnák That's meg what they're azért. there for. Do you see any here, though? Ja.
I'll take care of it. I'll have a word with him. Okay. But don't tell him I told you. He's almost as bad as those creatures. Egyébként vajon azért harap, hogyha ezt a ládát kinyitom? Úgy tűnik nem harap érte. Egy erős életerő itt lesz. Egyébként nagyon sokáig szerintem nem is fogom még használni, mert 300 életerőt nyom föl. Nekem meg még fele annyi sincs. Jó, van a gyökér. Jaj de jó. Megy menta. Jó, arra még nem megyek el. Akkor öljük meg ezeket az instincteket, rovarokat. Miért pont éjszaka van? Hú de rossz. Mindenkor beszélek a Ricardoval először. Aren't you supposed to be protecting the excavation site in the swamp? I am. The worker, Brannan. He says he's been waiting forever for you. I don't care about workers. I can see why they made you a guard. Hát ez egyébként vicces. Egyszerűen mindenki munkakerülő itt. Hát ez jó. Magyarország 2030. Na jó, azért ennyire nem. Undorító rovar. Egyetlen kombóval? Az amúgy enyhe szaggatás. Áú! Áú! Bátor kis szűcs. Mi ez a cím? Na, kisjánítettem a fogamat, de megérte. Kaptam 10 EP-t, aminek igazából semmi haszna nincs az égvilágon, de tök jó. Na mindegy. Akkor most örülhetek? Akkor ezek ki vannak írtva, de viszont azt hiszem alszok egyet, valahol betörök és aludni fogok. Ugyanis vissza kell restaurálnom az életerőmet, továbbá meg kell várnom inkább a reggelt, mert meg kell várnom a reggelt. Utálok éjszaka közlekedni. Na, reggel. Meg full életerő. Na, ez már jó dolog. Azt mondja... Itt voltak ugye a sírmolyok. Valószínűleg már csak voltak, mert eltűnnek. Természetesen eltűnnek. Egy itt maradt még. Jó, egy egyszerű láda. Ez... Egyébként ezt mindenképpen nyissátok ki, ugyanis egyrészt itt van egy ilyen kard darab. Másrészt meg mindegyiket meg kell majd találnunk, az összes darabját ezeknek a kardoknak, vagy mik ezek. Hol van? Ott van a mocsári köcsög. Akarom mondani... Mi is annak a neve? Jó. Mocsári... Ja, zsombéklakó, megvan. Jó. Come here. Na, akkor küzdjünk meg ezzel is. Egyébként ez olyan, mintha egy átlagos ember lenne, szóval... Semmi értelme nincs rá stresszelni egy ilyen ellenfélre. Gyere, céc! Egyébként ez a tuti technika általában hasonló ellenfelek ellen. Láttátok ezt a kombózást? Jó, egyetlen fagyos szív, ezzel messzire megyek. A Nautilusoknak pedig megéri gyűjteni a házát, ugyanis hasznosak. Főleg, hogyha mágusnak akartok menni. Még egy egyszerű láda. Ebben a ládában lesz egy olyan dolog, ami a kulcsa egy bizonyos küldetésnek. Ez a használhatatlan amulett. Ugyanis egy idiótának el kell magyaráznunk, hogy ez egy mágikus amulettig, ami igazából nem igaz. De tök jól esik bevíteni valakit. Csákány. Meg igazából a prospecting... Basszus, mi az magyarul? Bányászat. Na azt... A little more for me. Soha nem tanultam még meg, pedig lehet, hogy megérni. De ugyebár ha egyszer megtanuljuk a bányászatot, akkor pedig már megérni megtanulni a kovácsművészetet is. Akarom mondani a kovácsolás művészetét, mert az úgy az igazi, mert hogyha csak eladjuk szimplán a nyersanyagokat, azzal messzire nem megyünk. Na, ez az, találtunk kincset! Jippi! Wow. Milyen erős egyébként az emberünk. Hát értem, csak hogy lazán kirántja a földből. Nyaklánc, fejszeforgatás gyűrűje. Nem is rossz.
Egyébként már csak azért is megéri ezeket itt összeszedni, ezeket a kincseket, mert... Hát mert mit mondjak? Hát nagyon sok arany is van bennük. Meg egyéb hasonló dolgok. Na, áskáljunk még egy kicsit. Azt mondja... Ebben jól emlékszem, nem lesz semmi létfontosságú dolog, de remélem aranyat azért lesz benne. Az ilyen kincseknél általában szokott lenni ilyen pár száz arany. De persze az már csak a jövőben lesz, mert szerintem ebben maximum 100 arany lesz. Azt mondja... Jó, erősek vagyunk még mindig. Tadám! Egy gyógyital, még egy selleg, ezért tényleg jól fizetnek. Fúj, de undorító ez a hang. Ja, egy korhadékféreg van itt. Akkor minden szépen megyek. Is nincskedem olyan dolgokkal nekem megküzdeni, amivel nem kötelező. Semmi. Jó van. Akkor kiássuk a kincseket. Akkor ideje jelentenünk, meg bezsebelni azt a 30 aranyat, ami Ricardo vagyona eddig. Job done. You needn't worry about those things in the excavation site anymore. You killed them? Right. 30 gold coins, wasn't it? Worth every one. Thanks. Pleasure talking to you. Right. I'll look forward to our next conversation. Jó, nem akarok szépen semmit se tanulni. Jó, akkor szóljunk a Brennonnak, hogy térjen vissza dolgozni. Csodás. Amúgy ez itt az aréna, ezt még nem említettem. Nagyon sok emberrel fogunk harcolni, és... Hát... valószínűleg sok embert is le fogok győzni. Jó, ez nem fontos, csak jelentem ki, hogy Ricardo nem fog visszamenni a rovarokat előzni onnan. Igen, elmentek. Gone. Dead. Deceased. Ja. Okay. You seem like the honest type. I best be getting back to work then. Jéj, szintlépés. Ismét. Ez az, már 3-as szintű vagyok. Hurrá! Jó, akkor egyelőre szépen haladunk előre a lassú játékmenetbe. Egyébként nem valami gyors a játékmenete ennek. Tehát szépen lassan csinálgatjátok a küldetéseket, meg egyéb dolgok. Sam! Hey. I've not seen you before. Who are you? A fresh-faced young man eager to experience the thrill of an outlaw's life? Maybe. I can't think why else you'd be here. There are warm ale houses and welcoming brothels in the town. Food and indoctrination at the monastery. Are you a woodcutter for the camp? Just because I'm cutting wood doesn't mean I'm a woodcutter. Actually, I'm a hunter. Akkor miért vágtam My át? lads and I find meat for the camp. So you lead the hunters? Normally, yeah, but as you can see, I've got vital woodcutting work to do. So right now, my hunters are running wild like free spirits. Or they think they are. Hát, na ja. Na várja. Na. Shouldn't you get someone else to cut the wood? I'd love to, believe me. But Brogar would nail me to a tree if I left this wood unsawn. Brogar? Yeah. One of the Don's lieutenants. The leader of the fighters. A, shall we say, powerful, single-minded man. Pontosan őt kell majd lejáratnunk egyébként. And you're his personal woodcutter? For my sins. Why does he want you to do it? I tangled with him, and now I have to pay. We live by Brogar's laws, eh? Brogar's laws? Not the Don's? The Don wants me to hunt, Brogar wants his fire stoked. You judge who's really in charge. Why don't you stand up to Brogar? Hát ez az. Him and all his fighters, you mean? So everyone's afraid of him. You clearly haven't met him yet. Then you'd understand. He's over there. Go and introduce yourself. Then decide whether you'd stand up to him. Hát igazából nem hiszem, hogy olyan hú de hatalmas ellenfél lehetne. Domingo! What do you want? Man like you has clearly seen some action. Well, you know, I don't like to boast, but I've crushed a few heads. If you want to eat here, you have to work. You want a free ride, try those white roads at the monastery. Igaz. They'll give you a free ride all the way to their excavation camps. And keep your paws off other people's stuff while you're here. Or you'll lose your paws. Köszi, ez bízható. Azt mondja, Brogar, beszéljünk ezzel az idiótával. Hey. Did I look like I wanted to Nagyon felhordja egyébként az órát. Whoa there. Someone shoot your dog?
Stupid and mouthy don't wash well round here. Especially not from workers. Do I look like a worker? Maybe not. You ain't coated in shit. Now enough questions. I'm hungry. Bring me a haunch of fried meat from Rachel, the cook up by the smithy. Bit snooty, but a hooker. The Don's a lucky man. Of course, with him in that temple all the time, she might need a bit of... Hát, te kész vagy. Le se tagadhatná, hogy férfiból van. Did you know Ricardo isn't at his post? At the swamp excavation site? You telling tales now? Just being helpful. Well, unless you've got orders from me, stay out of my business. This didn't... És ezt honnan tudja megmondani? Na, mindegy. Mindegy. You see why people don't stand up to Brogar? A few bruises won't stop me. You're lucky it wasn't stab wounds. His armor and those fighters make him feel tougher than he is. For you, maybe. For me, that's why I don't tangle. Yeah. Brogar is a big fish in a small pond. And those are giant words. So big, I don't think you know what you're saying. I know some people wouldn't have a problem if he disappeared. I won't be responsible for what Brogar would do to you. Let me worry about that. You should worry. But you're serious, aren't you? Na. I need Ja, a hatalmi harcok az egyik nagy küldetés szállít a táborba. There's only workers' clothes here. Well, what about your armor? Where did that come from? Armor for the hunters and fighters comes from the Don. But you won't get close to that if you're not accepted as one of us. Right, so I've got to join the Don's gang first. Pontosan. How can I become one of Ez a sok beszélgetés egyébként hosszú távon kiidegelő tud lenni. Firstly, I need to tell you a couple of things. The Don's a powerful man. Well, he was. Since we've been in this swamp, he's hidden in that temple. Hasn't been out for weeks. His wife Rachel's been trying to run the camp. Csak próbálkozik. She's the one you need to impress if you want to meet the Don. Rachel. Right. Before you charge up to her, you need to be aware of... Brogar? You're learning. Alright. Where can I get workers' clothing? Hawkins is your man. He's one of the Don's lieutenants. He's in charge of the workers. No. I could help you. Helpful sort, aren't you? You better not have landed me in it with Brogar. But then one's trouble is another's ease. Rachel needs this meat, so she'll be happy. Take note. Sometimes it's better to take sides than end up in the middle. Ez teljesen igaz. Egyébként ez egy nagyon hosszú küldetés folyamat. If you work for him, do what he tells you and listen to everything he says. He'll let things slip. Amúgy akár az első 10 percben egyből mehettek a monostorba, de sokat nem számít. Úgy értem, hogy akkor nem jöttek ide a táborba, nem zsebeltek be egy rakás XP-t, hogy egyből tanulhassatok a monostorba, de hát ez nem éri meg egyből rohanni valahova. About Brogar. Who knows about Brogar and wouldn't mind talking to me? Jaj, ne, csak Louis, ne. Ez egy részeg disznó amúgy. He knows a few things more than you'd think. Start with him, see what he says. Jó van. You might cut his wood, but I don't want to end up as Brogar's lackey. What does he want you to do? He wants a haunch of meat. Do it. Get it for him. Why should I feed him? If you want to get him with Brogar, bring him what he wants. Tehát az ő kezére kell először játszanunk, ahhoz, hogy utána elárulhassuk és felültethessük. You can be an asset to him, not another slavish camp worker. If he thinks you're clever and that you can't be bullied, he'll take notice. How does Rachel feel about him? She's soft. Brogar bullies her, and she's like that even though the Don's behind her. Hát jó, azt tudom, hogy hova Rachel. Nem vagyok rá kíváncsi, azért megkérdezem. Why can't I get to talk to the Don himself? If you can't get Rachel on your side, maybe you could get past the guard at the temple. Maybe. Sounds like it could be worth a try. True, but it's a long shot. Rachel might be your best friend. Vadászat. Ja. I met a hunter called Jan. Ja, mert ő végzi a dolgát. He got himself posted as a guard on the road to Harbour Town. We never see him back here these days. That's another hunter less feeding. De szerintem egész jól végzi a dolgát. Na mindegy. What can you tell me about your
Well, there's Lewis. I haven't seen him for days. Ja, He's under a rock in pontosan. the swamp. Not even the swamp flies bother him when he's had a skimful. Doug should also be in the swamp. Ja. He should be hunting. But I haven't seen him for days. Doug az végzi a dolgát And of rendesen. course, you know what delightful tasks I have to do. Na, azt mondja. Doug has been successful. He's given me some meat for the camp. We needed that. You better take it to Rachel if you haven't. Jó van. Akkor azt mondja, szem kipipálva egyelőre. Ó, Jézusom, de borzalmas ez a mocsár. Azt mondja, ugye a Hawkinsnál kell ugye felvenni a munkásruhát, természetesen, mi mást? Hey, Hawkins. you don't look like the rest of the Don's men. Ja. Me? I'm the one the rest of them treats like dirt. Day Ja. in, day out, me and my workers try our best. And they need us, the bosses. But do they realize that? I wish they'd come and see what it's like. See if they like being eaten by swamp worms. Jaj. Are you in Ugye ő charge of vezeti the a workers? munkásokat. Hát elméletileg végül is. supposed to oversee the workers at the excavations. És ilyen természetesen nagy egy küldetést, hogy szedjük össze a munkásait, hogy dolgozzanak. Ja. So the excavations have stopped. They won't be happy when they find out. The Don's supposed to be a fair man. Hát ő az But is. Brogar isn't. And he should be protecting us. Ja. If any of my men were good at fighting, they'd have gone long ago. They'd be living it up in the bars and brothels of Ja. Harbour Town. Ez tény is való. Why is it so bad here? We keep losing men to the worms. And there are even worse fates too. I'd rather be anywhere else. But we have to collect anything made of gold and take it to Beppo. Miért van Beppónak? Expect to have to fight the monsters. Ezt nem értem, na mindegy. We're not trained for it. And that bastard Brogar should be protecting us. But do his fighters ever come and help? Do they, hell? Too drunk, most of them. Igaz. I can talk to Brogar for you. Don't. It'll only cause trouble. We've tried everything. Brogar's not going to listen to you. If I'm going to take action, I'll need better armor. Ez tény. I can give you workers' clothes. That's all. And you'd have to pay. After all, you're not a worker. Why should I clothe you? Hát, We're all stuck bah, on this island in mindegy. this swamp together. We might as well help each other. Jogos. I'll see if I can get your workers back to work. You won't. Ha. If I can't, what chance does a stranger have? Csak figyelj. What can you tell me about Brogar? Nothing. Jó van. You've already got trouble. Yeah, but I'm not dead. I'd rather take my chances with the worms than get Brogar angry. Brogar That's can't not- be that bad. Brogar is all bad. Hát annyira Ask the nem. hunters. They'll tell you what he's capable of. Well, I offered to help. Aha. Are any of your workers around? They should all be at the excavation site. But that doesn't mean they will be. You'll Természetesen. recognize them. They'll be wearing workers' clothes. Mint a Brennan. Even if they've got no intention. Ja. You really have given up, haven't you? Well, you would in my position. It's hopeless. Hopeless. Ja. Hopeless isn't a word I use. Brannon has returned to work. I saw. Good. Good work. Thank I thought you. you'd be pleased. I am. Oh, take this. You deserve payment. Ez most komoly. 5 arannyal kiszúrja a szememet? Na mindegy. Maybe I can do something to help. How many excavation sites are there? 3. 1 east of the temple, Aha. and 2 right in the middle of the swamp. Ja. Look for the artifact crates. They mean you're in the right place. Right. Akkor azt mondja, ennyi lett volna ez a videó, egyelőre még csak itt szédelgek egyébként. Úgyhogy akkor a következő részig... Hát nem is tudom. Tudjátok, még eltévedek valamerre. Amíg beszélek... Jól emlékszem, arra fönn kéne lennie egy dolgozónak. Meg persze egy halom patkánynak. Miért ne lenne itt egy halom patkány?
Hol van? Áó! Ez nagyon fáj, te! Nincs még egy harmadik? Már nem egy action zene, szóval remélem, nem? De itt a harmadik. Jó van, megvan a harmadik is, és itt van az egyik dolgozó. Hurrá! Jó, ott még több tüskés patkány. Hey, Nautilus! Jó, megvan. Itt amúgy hasonló a fejlesztési rendszer, mint a Gothic 2-be, tehát nem lehet nagyon érezni azt, hogyha gyúrtok valamire. Mert egyszerűen olyan, mint a Gothic 2, nem tudok más mondani. Na, Eriko! Hey, who are you? What do you want? I'm not going back. I won't. Tell them I won't. Mi? Ja. Easy, easy. I'm not here to cause trouble. That's what you expect me to believe. Igaz. But as soon as my back's turned, you will drag me there, bury me again. Bury me with them. Kikkel? Mindegy. You said you don't want to go back. Back to... Hawkins didn't send you. He wants me to go back digging. But how can I go back? They will take me again. Kik? Mik? Who is them? Them. The ancients. Mi van? They're everywhere. Just listen. De jó. The screams, the whispering. I wish I couldn't hear it. I wish they weren't speaking to me. Hát eznek van baj a fejével. Take a few deep... Can't you see? It's all around us. Jó. They will rise from their graves to avenge themselves. Jó. The ruins that have risen from the ground. Who do you think made that happen? And they are but a herald. Soon they will show themselves. Then we will all be doomed. Something is happening, but I've seen no evidence of it. Ja. Well, Hawkins does want you back at work. I knew it, but I won't go. You can forget it. Na. You want something to be afraid of? There's nothing you can do that's close to what Dehogy nem, csak figyelj. No one knows how to stop the ancients. It's not courage I need, but you'd better know. The spirits will come for you. Jó. And there is no protection. Hát, mindegy. What with those Jó. Who the ancients? De az ősök. Jó van, nem érdekel. Na. I have something that will protect you. Azt nevetetlen amulett. There is no protection. That's not what the myths say. They've been searching for objects like this amulet, for a way to protect us all. That's just a cheap necklace. Nah. Have a closer look. How can this protect me? This is what people have been searching the ruins for. Answers. For protection. And they found something? Yes. Objects with the power of the ancients, objects like this amulet will protect you. The mages guarantee you'll remain 100% spirit-free. Jó. But we need to find more of these. More artifacts. Ekkora idiótát. Ugye szintén. Yes, of course. That's why it's important for you to have this. If we're to protect everyone, we need you to look for things at the excavation site. Of course. Ja. Of course. I'll do it. Hát ez gyorsan ment. Hát tesó, te aztán nem vagy komplett, azt meg kell hagyni. Na mindegy, akkor ez az ásítási terület kipipálva. Minden, akkor a következő részben, hát áskálok tovább, meg a dolgozókat visszahívom, addig is, ha esetleg kérdésetek, hanem egy egyetipétek a játékok kapcsolatban, akkor jöjjön egy kommentet, vagy YouTube-ra lehettek, az ilyenszínűen nevetek, de a leírásban találtak. Szóval megnéztem ezt a ládát. Nem, azta. Na mindegy, akkor Skype az majd egyszer leszek. Szóval akkor a következő részig is. Sziasztok!